a Szent Korona Kórus közreműködésével kezdjük. Vezényel Molnár Ottó, az elhangzó zeneművek Kodály Zoltán ének Szent István királyhoz, Parrán, Ószakron Konvízium, közreműködik Laufer István, Eszterházi Pál Panger Ingvar, közreműködik a Mátyás Jenton zenekara, és Laufer István vezényel Tárgyi László, majd Kodály Zoltán Panger Ingvar, és az utolsó műsorszám Liszt Ferenc, Ave Mária, vezényel Féres Gábor.